Ja, a gyerekek itt nem szaroznak, szóval ezt most látjuk, meg lőjük, de hát azért most tudni, hogy le vagyunk egy kicsit maradva, érted, csecsehez képest. Na, de öcsi bácsi, nem lehet mindig erőt fitoktatni. Te mondtad mindig azt, hogy gondolkodj és üss. Hát most az, nem, hogy azt mondtam, érted, de azt mondtam, hogy üssé, meg különben tudod mi a... Na, azért mondom, na most lehetne egy csecsen gyerek, tehát így ránézni, és foggal izé mindent, de ne sírszak. Ránézni, hát a bármi balé van itt, érted, kimegyünk, meg csak a karriert, semmi gond nincs. Elintézem a izé gyerek Kadirov elnökért. Szilveszterkor sok a buli petárda, dobálnak, röpködnek, öklök, mi egyebek, hogy készüljön fel egy egyszerű állampolgár, ha megtámadják? Az utcán este sötét, Blaha-Lujza tér, sarok. Hogy bazdnek, sehogy, ne, nem úgy van az érted, tehát most ki akarta téged megtámadni, ne haragudjál már. Hát rád nézek, az beteg leszek, ne szórakozzatok. Ki akarta megtámadni, érted, hogy adna hülyeség. Jó, vagy csak azért mondtam, hogy nem tegyük már ezt helyre, ezt az egész balét. Szóval akkor szorgalmazod legyen ez, hogy ököllel beszéljék meg a dolgokat. Politikusok és miniszterek, miniszterelnökök. Hát ha belátása lehet bírni valakit, hát akkor most mit tudná csinálni? Ezt. Jó, de egyébként van olyan, hogy ha a szövetségi ágon nézzük, akkor lehet ezeket vizsgálni. Van ilyen a honi box életben, öcsi bácsi? Hát nézd, én azt mondom, hogy az, hogy ez az egész, amit itt fölrakott ez a gyerek. Szóval az egész szakosztály gondját megoldottam oda évekre előre, tehát itt azért nincs pénz, hogy a K4-uszi abba hagytam, olyat mondtam neki, hogy szét tudom a pofánat. De jön ki 4 év múlva. Tervezitek, hogy felveszitek vele a kapcsolatot, hogy a Magyar Utánpótlást támogassa ebből a pénzből? Ez a köcsön gyere! Szerintem minden jön, érted, megmondaná mindent, most ő vele indulunk Rióba, hát azért több esélye lenne, mint a Gyuszikával, szóval azért halljuk be, aranyos fű a Gyuszika, érted, de hát azért szóval kondiból ott kéne lenni. Jó, köszönjük. Engem az is érdekel, öcsi bácsit, hogy mi lesz, olyan, de ott is befordul, szóval nincs sarok. Így van, hogy hallottuk a hírben, hogy öcsi bácsi is felhívta Madárt, és abban a szerencsés helyzetben vagyunk, hogy megvan ez a... De én valóban felhívtam, volt egy ilyet, tehát felhívtam. De mit lehet ilyenkor mondani, öcsi bácsi? Hát közvetlenül a meccs hatása alatt vagy te is. Te mondtam azt, hogy menjen oda a orosz gyereket, hogy behívják a Grácsophoz. Aztán küldj el, nem mondom, mert volt már be baj. Szóval meg kell mondjam, hogy a Zsolt egy jó kondiban lévő gyerek, nem találta el ezt. Lépcsőztetek sokat a mérkőzés előtt? Lépcsőzött a f***om, senki nem lépcsőzött, maradjál már, hát semmi. Jó, Zsolti nagyon elkeseredett, de úgy néz ki, hogy folytatja. Segítesz a jövőben is felkészülni neki? Hát mi segít a Zsoltika igényli, akkor igen, hát azért pénz van, érted, szóval azért meg lehetett az egészet oldani. Neki megyünk, de 38 évesen azért most vele kell állni neki, és nem úgy bírja nyilván kondival. Oda kell volna menni, és... Öcsi bácsi, igaz, hogy ott maradtál végén is kaszinoztál vasárnap? Ott maradtam Albival elmentünk, érted? Oda a kaszinóban, hol van az a... Ott a főút, a sarok mögött. Sarok mögött, és akkor megvolt a buli. Hát sajnos nem volt annyira, kicsit keserédes volt, de hát ez van, érted, megölik a bunyót, bíráskodás, ófasz, minden, a gyerekekért. Jó, hát, az a baj, bocsánat kérek, szóval bizonyos kifejezéseket nem lehet kihagyni öcsi bácsiból, mert hát az hozzátartozik. És hát akkor még nagyon finom. Köszönjük öcsi bácsi. Videó megosztó portálokat. Én boldog vagyok, gyerek. Na, erre a Nagy Ilyecsére reklámozunk egyet, aztán meghívtunk egy vendéget ide a stúdióba. Igen. Aki már megnyilvánult a közelmúltban, igen. És ő nem egészen így látja a dolgokat. Igaz, János? Tulajdonképpen úgy vagyok, hogy szerintem az, hogy évek óta valami van. Hát nyilván van, le kell vonni. Találtunk többször, miért állnánk fel most is? Én azt mondom, hogy nem kezd úgy megélni ezt az egész dolgot. Szerintem jó úton járunk, és jó lesz ez. Mennyi idő kell, hogy újra ütőképes magyar csapat legyen?
Hát most nem tudom az időt, mert nem az idő a lényeg, hanem az, hogy össze kell rakni, hát nem lehet senki rosszabb játékos, meg edző. Megmarad, csak össze kell rakni. Én tulajdonképpen azt mondom, hogy most olyan jó edző, hát most mit fogok mi csinálni, hát nyilván semmi. De attól még jók vagyunk, és ez a fontos, hogy mert jók vagyunk. Egy. Csank úr, és mit szólna, ha megint Lothar Matthäus lenne a szövetségkapitány? Én nem vagyok nagyon oda a külföldi edzőkkel, mert nyilván akkor nekünk nem lesz meló. Tehát én aztán nem fog tudni többet hozzá, nem ismeri a viszonyokat, a játékosokat. Hát most lehet azt mondani, hogy jön a Matthäus, itt, és akkor mi lesz akkor? Érted? Elfogadnád a válogatott irányítását, mint szövetségi kapitány? Hát, ez most elfogadnám el. Hát, nagyon sok pénz van rá. Elfogadnám. Én azt mondom, hogy drukkolunk, nézzük a csapatot, próbáljuk csinálni. Sándor, játékvezetői szemmel azért hogy vársz egy ilyen világbajnoki selejtező sorozatot? Mindenki megpróbálja. Hát én már sehogy vagy várnék, hát sehogy nem várok. Mert... Minden játékos próbálja becsapni a bírót. Ezt a kívülről még gondolom átérzed, dobog a szíved, te is ott vagy a pályán fejben, nem? Állj, ezt leszarom, megmondom neked őszintén, bocsánat, kifejezés, szóval engem nem érdekel, az érdekel, hogy egy csapat, menjünk neki, legyen hátulja is a csapatnak. Szóval az jó, hogy a elején támadóra ott vagyunk. Én azért azt mondom, hát meg kell fogni, nem kell megcélozni a csoport elsőt, nem reális. Vezetsz még mostanában a meccseket? Most nem jött semmi, ne haragudj. Nem jött semmi. Lényeg az gyerekek, hogy gyakorlatilag lehet álmodozni, lehet azt mondani, reálisan, mire várjunk, mi lesz. Én azért azt mondom, a harmadik hely megvan, akkor megint semmire nem mentünk, ahogy jól beszéltem. De szóval azért az a török, az a holland, az a román, és azért az ész, meg az Andorra is. Kemény csoport. Andorra talán ott azért látok sanszor. Szóval kemény a dolog. Na, jó lesz ki. Úgyhogy a lényeg az, hogy én azért nagyon bírnám, hogyha tényleg jól állnánk, de erre... De nem fogunk. Tényleg. Mint Vágási Feri. Oké, várj. Eltelt egy év, eltelt egy adás. Itt vagyunk. Hangulat van, pénz nincs. Ma hárman voltunk, de lehet, hogy többen lehettünk volna. A gondolat bennünk volt... Miközben csak ketten leszünk. És legközelebb is velünk lesz. Vagy nem? És a lakást? Ronaldo egy gyökér. Mindig az is marad. Ezen nem segít semmi. Csak ha kifizeti a lakáshitelemet, akkor is gyökér marad. És Messi a király. Gangsta Zoli, hiányozni fog mindannyiunknak. Harsányi Levenének és Nacsa Olivernek is nagyon köszönöm. Viszlát meg önöknek is. Hát biztos, hogy ez egy drága dolog, és szóval ez nem gagyi, nem gagyi. És ez biztos vagyok benne. Klári mit szólt? Ez, hogy? Klári mit szólt, hogy csak magadnak vettél? Hát azt leszarom. Vettél neki? Én lóvén. Vettél neki is valamit? 30 éve, amit két a száját megkapja, szóval azért, hogy csodálatos dolog, és hát, hogy mit kellett tenni, érte ezt? Dolgozni. Most készülsz az életmű koncertedre. Mennyire bírod energiával, honnan merítesz erőt? Na most... Egész jó állapotban vagyok. Lá, egészségileg. Nem volt ez az így az utóbbi időben. Most lesz az 55. jubileumi
hogy a pályán vagyok, és... Milyen dalokkal? Indulunk egy... Hogy? Milyen dalokkal? Milyen dalokkal indultok? Na most, az összes dal elhangzik. Gyakorlatilag a teljes pályafutás. Melyik dalt szeretnéd? Hát, nekem tulajdonképp mindegyiket szeretem. Kedvencem a Reptér és az összecsendő. A Reptér robog a szélben, a szél sár. És a lalá, az is a kedvencem, a pohár ária. Jó, összecsendő a pohár. Köszönjük. És most jön az órás rész. Elkap minket egy habkönnyű mám. Az órás rész! Bárhogy ez a habkönnyű mám. Na jó, szóval ennyitáról. Mindent megtudtunk, tehát többet is. Igen. Van még 8 mi? Véget ért a munkamára. Nem én vagyok. Gyerekek. Hogy... Igen, Sándor? Nem akarok belemenni. Ágyunk baj lesz ebből. Na, de nem írtál semmi. Sanyi, nem, tényleg. Elhívtál, ahogy írtam, hogy így várj. Hány is fejlő a műfájás? Egy gapát. Na, hány füle van a szatyornak? Kinek? Szatyorna van. Kettő minimum van neki, de... Akkor jó. Jó. Nem lehet, meg kikapok. De várj, már... Jó, ide jó! Picit már, a Genoa felfüggesztette Deprán munkaviszonyát? Azért, mert heppergett az erdőben. Azért egy magán... Nem lehet az, Sanyi, most őszintén... De amire... elég csávú ez a Luka gyerek. De én azt mondom, hogy oda ment, megcsinálta, megnézte, mi van. Végül bejött, nyertek a 3-0 otthon. Nem gondolom. 3-0 nyertek otthon. Saját, szóval nyúl nem volt a pályaválasztó. Mit nem ők voltak? Teljesen ilyen. Pályaválasztó. Nem lehet ez? Megcsinált egy. Sanyi, hogy ahonnan képkedett az a magas fatálkómány, az les volt. Fatál? Igen, jól döntött, hogy átékvezető, ha észrevette, ha nem. Jaj. Ha megnyerte, hagyd vigye ki. Ha megnyerte, hagyd vigye. Hát idegenben nyertek. Hát Sampdoria otthonába, nem is otthon. Sampdoriába volt. Sampdoriába nyertek, nem Genoába. Nagyon ugyanaz a stadion, nem főztetünk senkinek, hogy mi van. Látom, meg volt, mint Cristiano. Na, adjál nekik egy piros lapot. Gyerek, igen, fölnégyelnek. Kívánok, dehogy is, én nekem tetszik. Na jó, menjünk is tovább Ronaldóra. De az egy kamion. Igen, van szakértő. A világ játékvezetőinek szóló szabálykönyv egyik ismertetése következik. Mit mond ilyenkor pontosan a szabálykönyv? Álljunk, hogy minden mondtad, az igazság, hogy játékvezető saját belátás szerint dönt. De nem látta. Ki nem látod? Mit nem látod? A játékvezető, mert berohant az orvos, és gyorsan segített. És akkor szóltak a játékvezetőnek. Ahogy összefejelésem, hogy van ilyen azért, megnézem a meccset, látod, megy, folyamatosan ütközés van, megy, órabban, ide, fejelvíző, összejön. És az, hogy bemegy, kiállítod, rossz játék volt a labda. Hát ki dönti ezt most el? Hát a bíró, ezért kérdezzük, hogy ilyenkor mit dönt a bíró? Meddig terjed, meddig nyugodt ki el a bíró ilyenkor? Hát most vezetett 1-0-ra reálmodtam. Azt mondom, hogy van egy kis csapat, és lehet segíteni így is, meg úgy, és lehet mahinálni valamit. Nem feltételezünk rosszat azért. Én élek a gyanúk elve. Itt be kell tapatkozni. Ilyenkor az orvos kiállítására külön színű lap van? Vagy marad a piros? Hát marad a piros, mert fölmutatod, hogy jó van, az egészségügyi kártyának jó helyetni. Kiállj, orvos, nincs kártyi valami orvosok báján. Nem volt azért halálos baleset, nem volt azért, nem volt azért, fölmutatod, nem volt kártyi valami orvos. Összegezve, jó döntés született, Sanyi, vagy nem? Szar döntés született, nem volt minden jó azért. Úgy már jó, hogy van minden. Köszönjük, Sándor! Köszönjük, Sándor! Hát akkor... Én borom el vagyok!
Jó, de jó. Úgyhogy itt van velünk, szólítanánk. Gennaro, igen, Gattuso. Akit éppen Firenzében értünk utol. Halló, Gennaro. Nem magas. Halló, Gennaro. Gennaro, halló. Halló, Gennaro. Hello. Gennaro, halló. Si, si. Sono Gennaro. Üdvözlöm. Itt ülök én szólóban, Gennaro. Si, igen, ülök. Nem állok. Jöjjön a kérdés, mert ideges vagyok. Úgy hallottuk, hogy a videótonnál jártál. Mi volt a probléma? Miért nem maradtál a csapatnál esetleg? Tényleg konkrétan szóba jött-e, hogy ide szerződsz Magyarországra? Gennaro, ezt kérdezem én. Halló, Gennaro, Gennaro, halló! Ti avranzato, videóton! Voltam Győrben, igen. No. Tetszik a város? Csak alacsony a pult, és nem tudtam menni rita. És Sionba végem lett, és tudtam jól játszani, se edzősködni. Köszépen a pontos választ a kérdésre, aló Gennaro, Gennaro, aló. Még egy kérdés. Ugyan, ha nem jött össze videótonnal a szerződésed, várható esetleg más magyar csapat kispadján a megjelenésed állva? Sajnos nekem nagyon sok pénzem van, és a magyar kispadok fapados. Ezért én oda nem tudok menni, hogy legyen nagyobb távolság a kispad és a pálya között. Viszont hallottam, hogy van egy nagyon híres magyar ember, aki ugye nem focista, Linda Zimány. Ha esetleg végzett a lóval, akkor csörög. Ez jól esett. Ez jó volt. Amit járni hát neki. Újra itt van Oli. Igen. Mert remélem megvolt. Ez nagyon szép. Nem azt talán beszéloztam. Bravo, igyekeztem. Elbúcsúztatni egy évben. Ez egy kamer, úgy is. Köszönjük szépen. Igen. Legyél te közel. Köszönjük a figyelmet. Ennyi volt. Jövő héten is jövünk.